Vízler Deján, Plesznivi Álmos, Dajka Bíbor csillag. Magyar szöveg Vajda Evelin, hangmérnök Salgai Róbert, vágó Házi Sándor, gyártásvezető Kablai Luca, szinkronrendező Molnár Ilona, produkciós vezető Szegedi Kis Patrik. A szinkront az Ayuno Hungary készítette. Turbózd fel a reggeleket a Disneyvel! Új kalandok, hatalmas poénok és a kedvenc hőseid. Hasatokra süt a nap, ébresztő gyerekek, mert a reggeleitek elképesztőek lettek. Suli előtti reggelek, minden nap 6 órától a Disney csatornán. Electric Blue! És így kezdődött az ő történetük. Szuper kérdéssel indítunk. Nem volt könnyű. De nagy álmokkal semmi sem lehetetlen. Végre élet! Electric Boom, hétfőtől péntekig, 20 óra 15-kor a Disney csatornán. Az 5. szériás stílusikonok készen állnak a reflektorfényre. Bármilyen stílusban kedvedre alkothatsz. Új csapat, új szettek, a kifutó Lidl Special. Mi a te sztorid? 5. széria a TM Toys-tól. Hát nem imádnivalóak, csak mindig koszos a ruhájuk. Arról lehet felismerni őket, hogy egész nap gyűjtik a foltokat. És amikor lemegy a nap, kezdődhet a folteltávolítás. Van, aki előkezel, és van, aki a venisgélt használja, akár rövid programon. Az új gél 50%-kal több aktív oxigént tartalmaz. Eltávolítja azokat a foltokat is, amelyeket a mosószer önmagában nem képes. Így megint tiszta ruhákkal indulhat a nap. Bízzon a venisben, felejtse el a foltokat! Hali! Kutyus, megeszed az összes ételt! Szerezzünk még az unikornisos kávézóban! Sütik unikornis meglepetéssel! Micsoda parti! Szárnyaljon a képzelet az új Lego Friends készletekkel! Ha még mindig az árakon agyalsz, ahelyett, hogy a szabadban töltenéd az időt, az egy jel. Egy jel, hogy megnézd az árukeresőt. Hasonlíts össze és dönts magabiztosan. Találd meg nálunk a legszuperebb ajánlatokat, legyen szó kerti munkáról vagy sportról. Spórolj velünk, és élvezd a tavaszt! Árukereső.hu. Új mancsőrjárat, kutató és mentőjárműve. 20%-os észt és száguldja mentésre. Rögzíts, hogy megmentesd őket. 20%-ra Skype a felszálláshoz. Ez a kutyus repülni készül rá hüllen, és a mentő alakulattal megmentheted az összes állatot. Megcsináltuk! Új mancsőrjárat Search and Rescue járművek a Spin Master-től. Kia Sportage minden élethelyzetre. Válaszd most ajándékautomata váltóval, vagy keresd a limitált Essence változatot már 9.990.000 forinttól. Kia. Movement that inspires. Együtt könnyebben boldogulunk az életben. A kockázat is kisebb, ha megosztjuk egymással. Ez az Unika alapelv. Együtt egy jobb életért.
Unika. Hozd ki a maximumot a jó időből! Hétfőtől szombatig 25% kedvezménnyel válogathatsz kerti bútor kínálatunkból. Sőt, hintaágy most csak 89.900 forint. Mőmax. Trendben, otthon. You know that I want this. Yeah, everyone wants a piece, ayy. You know that I want this still. Összehoz a játék! Új LEGO Editions focis készletek! Kertmánia az XXX Lutzban. Nagy választék, szuperár. Nagy választék, szuperár. Ezen a héten 30% kedvezményt adunk több száz kerti bútorra áruházainkban és online. Nagy választék, szuperárak. XXX Lutz. Legyen erős és hosszú a hajad a Sauma erős és hosszú haj termékcsaláddal. Új formula hibiszkusszal, rozmaringgal és tápláló B5 provitaminnal. Sampon és hajbalzsam a táplált és sejmes hajért. Azonnali ápolás és puhaság a Sauma erős és hosszú haj termékekkel. A hajmosások közti extra ápolásért Sauma erős és hosszú haj fújós hajbalzsam. A frissen takarított fürdőszoba illatos, az első WC lehúzásig. Ambipur fürdőszoba illatosító. Csak told fel az aktiváláshoz. Az Ambipur folyamatosan küzd meg a szagokkal a frissességért, akár 60 napon át. A tiszta fürdőszoba friss érzése így még tovább tart. Ambipur. Keresd az Ambipur Aloha illatosítókat a Tesco hipermarketekben. Dragon Striker. Premier júniusban. A Disney csatornán. Hány varázslót képes kordában tartani egy család? Az új évadban a család ugyanaz. Tényleg nem változtál semmit. De a zűrzavar még nagyobb. Ja, nem vette be. Tönkreteszem Justin karneválját. Csak nem tudjuk hogyan. Tudtam, hogy nem gyengít le az, hogy velünk laksz. Pont, hogy erősebbé tesz. Waverly hely, az új varázslók. Hétfőtől péntekig 19 óra 15-kor a Disney csatornán. Csúcs szuper hétvége Mickeyvel és Bluey-val. Május 30-án és 31-én 11 óra 25-től a Disney csatornán. Vágó Házi Sándor, gyártásvezető Kablai Luca, szinkronrendező Molnár Ilona, produkciós vezető Szegedi Kis Patrik. A szinkront az Ayuno Hungary készítette. És így kezdődött az ő történetük. Szuper kérdéssel indítunk. Nem volt könnyű. De nagy álmokkal semmi sem lehetetlen. Csak végre élek! Electric Boom. Hétfőtől péntekig 20 óra 15-kor a Disney csatornán.
Tegye rendbe otthonát kívül-belül. Most szombatig 20% kedvezmény szinte minden kerti bútorra és lakberendezési kiegészítőre. Sőt, lunch garnitúra csak 199.900 forint. Nubelix, a jó ár fix. My Baby Monkey Minis. Mint az igazi, csak mini. Ő így Csiki, Luna és Pepi. Szopizzák az ujjukat és majomhangokat adnak. Nézd, milyen majmókásak! My Baby Monkey Minis a TM Toys-tól. Hozd ki a maximumot a jó időből. Hétfőtől szombatig 25% kedvezménnyel válogathatsz kerti bútor kínálatunkból. Sőt, hintaágy most csak 89.900 forint. Mőmax. Trendben, otthon. You know that I want this. Yeah, everyone wants a piece, ayy. And you know that I want this still. Összehoz a játék! Új LEGO Editions focis készletek! Wow, mi ez? Ez egy bici kutyaház. A digitális kutyus, ami reagál az érintésedre és a mozgásodra. Etesd, játsz vele és oldj fel menő játékokat. Csatlakozz egy másik bicihez, egy vidám közös játékhoz. Szeress bele újra minden egyes nap. A kellemetlen szagok megnehezítik a mindennapokat, de az Airwick Active Fresh automata légfrissítő könnyen megbirkózik velük. Most kétszer több természetes illóolajjal a legcsodásabb illatélményünkért, akár 70 napon át. Egy lélegzetnyi Airwick frissesség. A Panini bemutatja a FIFA World Cup 2026 Adrenaline XL hivatalos kollekciót. Látványos kártyák, lenyűgöző effektek, különleges anyagok a világ legjobb játékosaival. FIFA World Cup 2026 Adrenaline XL hivatalos kollekció. Kizárólag a Panini-től. Újult erővel pörög a hódos bónusz. Mostantól pontgyűjtés a héjobbiabban. Ilyen egyszerű. Töltse le az appot, használja minden vásárlásnál, és gyűjtse a pontokat akár 5 darab 10%-os kuponért. Ötlettől a megoldásig az Obival. Hali, kutyus, megeszed az összes ételt. Szerezzünk még az unikornisos kávézóban. Sütik unikornis meglepetéssel. Micsoda parti! Szárnyaljon a képzelet az új Lego Friends készletekkel. Legyen erős és hosszú a hajad a Sauma erős és hosszú haj termékcsaláddal. Új formula hibiszkusszal, rozmaringgal és tápláló B5 provitaminnal. Sampon és hajbalzsam a táplált és sejmes hajért. Azonnali ápolás és puhaság a Sauma erős és hosszú haj termékekkel. A hajmosások közti extra ápolásért Sauma erős és hosszú haj fújós hajbalzsam. Az 5. szériás stílusikonok készen állnak a reflektorfényre. Bármilyen stílusban kedvedre alkothatsz. Új csapatú szettek a kifutó Mi a te sztorid? 5. széria a TM Toys-tól. Új mancsőrjárat, kutató és mentőjárműve. 20%-ra észt és száguldja mentésre. Rögzíts, hogy megmentesd őket. 20%-ra Skype a felszálláshoz. Ez a kutyus repülni készül. A hüllen és a mentő alakulattal megmentheted az összes állatot. Megcsináltuk! Új mancsőrjárat Search and Rescue járművek a Spin Master-től. A kihívás hajt előre. Túl a határokon, ismeretlen helyekre visz. Hogy minden vadkanyarban megtaláljam önmagam. Ott vagyok elememben, hol születik a kaland. Dragon Striker, premier júniusban a Disney csatornán. Dragon Striker, premier júniusban a Disney csatornán. Holly Bloomik, ezúton kívánunk nektek boldog karácsony! Feliz Navidad! Boldog Hanukkah!